Pintér Noémi megérkezett a stúdiónkba, üdvözöllek. És ahogy ígértem, az esküvő szervezésről fogunk beszélgetni. Ez egy nagyon tág témakör. Most elmúlt a Valentin nap, ezen túl vagyunk, nagyon sok szerelmes párral találkozhattunk, meg olvashattunk egyébként az újságokban, hogy most jöttek össze, vagy most jegyezték el egymást, de az jutott eszembe, hogy azért az esküvő az egy sokkal komolyabb dolog. Te miért foglalkozol esküvő szervezéssel? Hát igazából nagyon szeretnék részese lenni ennek a boldog napnak, és igazából ezért is jutott eszembe, hogy ezzel szívesen foglalkoznék, hogy segítsem őket, illetve ez tényleg egy annyira jó dolog, hogy ezzel tényleg próbálnék segíteni a pároknak. De te is tudsz azonosulni? Tehát ugye átveszed a boldogságukat, igen, a mosolyukat. Igen. Nehéz egyébként esküvőt szervezni? Mert megmondom, hát eléggé összetett. Igen. Hogy fogalmam nincs, hogy ez miből áll, hogy ti hogy dolgoztok. Tehát gondolom, hogy megvan a párnál az, hogy hát majd most már össze kéne házasodni, akkor van egy eljegyzés, amiről tud a család, illetve egy kisebb ilyen rendezvény keretén belül, vagy egy vacsora keretén belül megtörténik a leánykérés, kitűzik a dátumot, és aztán keresnek meg téged? Vagy először az esküvőszervezőt kell megkeresni, és utána kitűzni a dátumot? Többféleképpen előfordulhat ez, mert lehet úgy is például egy olyan párnál, akik előrelátóan, tehát tudják, hogy nekik olyan az életritmusuk, hogy nem fér bele az idejükbe azzal, hogy ezzel foglalkoznak, mivel annyira összetett dolog ez, hogy ha már ezt előrelátóan tudják, akkor egyből megkeresik az esküvőszervezőt, de hogyha például ők eljegyezték egymást január-februárban, és mondjuk szeptemberre kitűzik az esküvőt, akkor előfordulhatnak olyan problémák, hogy azt a szolgáltatót, akik ők mondjuk szeretnék, azt nem fogják tudni lefoglalni, mert hogy annyira előre le vannak foglalva a szolgáltatók, hogy ilyenkor mondjuk esküvőszervezőhöz fordulnak, mivel hogy ő nekik több rétű ez az ismerettségük, és ezáltal jobban tud nekik segíteni. Mennyivel előre jelezzük, hogyha tudjuk már a dátumot? Másfél év, vagy mi az? Az egy év szerintem az úgy reális nagyjából, pláne itt gondolok a helyszínekre, mert a helyszínek azok eléggé le vannak terhelve, le vannak foglalva előre. De jó, hogy ezt feldobtad, ezt a tipikus helyszínek. Kastély, villa, igen, pláne ezek. És hát Budapesten például kevés olyan helyszín van, ami mondjuk ilyen kastély jellegű. Uh-huh. Ezért például a budapesti élő párok ugye Budapest környékére szeretnének menni, és ezért eléggé le vannak terhelve tényleg. Tehát ami mondjuk budapesti helyszín, például most is volt pont egy ilyen megkeresésem, hogy ők Budapesten szeretnének helyszínt, ami kastély jellegű, tényleg kevés van ilyen, és akik például én felhívtam, hogy decemberig teljesen végig le vannak foglalva, tehát itt például egy ilyen helyszínnél akár két évvel előre is már érdemes megkeresni őket. Te jó ég, akkor gyakorlatilag, hogyha elkezdünk valakivel együtt járni, vagy párkapcsolatot, akkor már egyben. Biztos, igen. Közben szakítunk is, vagy bármi történik, de a helyszín már legyen meg két évre előre. Nekem az jutott még az eszembe, hogy mondtad ezeket a helyszíneket, ezek inkább ilyen luxus kategóriás helyszíneknek tűnnek. Még mondjuk én vidéken nőttem föl, szegedi vagyok, és ott nagyon nagy divat volt gyerekkoromban még a sátras esküvő. Igen, abszolút. Ez van még? Van, hogyne, ez is egy nagyon keresett dolog, igen. Igen, de ez is például, tehát inkább vidékre jellemző, tehát nyilván ezt városokban nagyon nem lehet kivitelezni. De ugyanúgy le tudjátok szervezni. Abszolút, persze. Igen, csak mondjuk itt is jó egy olyan kültéri helyszín, ahol ugye nyilván mellette van azért egy kastély, egy ház, vagy maga egy étterem, hogyha esetleg rossz az idő, akkor arra is legyen megoldás. Ez viszont nagyon-nagyon összetett, amit mondasz, mert akkor egyrészt a helyszín, akkor a gyűrűbeszerzése, az szintén esküvőszervező? Nem feltétlenül, az inkább azért a párnak a hát nem úgy mondom, hanem ugye az ő, nekik, ami tetszik, nyilván azt fogják megvásárolni. Hát nyilván persze, hogyha tudok, akkor segítek bármiben, nyilván ebben is, de általában ezt a pár szokta magának intézni. Mi az, amit neked kell
a virágot, a ruhát, dekoráció, a tortát. Igen, ruhát se feltétlenül, mert a ruhával is azért általában úgy vannak a mennyasszonyok, hogy amit ugye ők megálmodnak maguknak már gyerekkoruk óta, az van a fejében mindenkinek, és addig mennek, amíg azt meg nem találják. Nyilván tudok ajánlani, és próbálok segíteni ebben is, hogyha nincs elképzelés, de általában ezt is azért ők meg szokták maguknak. Ezen megint csak jót mosolygok, mert ugye már 10 éve modellkedem, és 4-szer volt olyan esküvői ruhás fotózásom, ahol különböző stílusú ruha volt rajtam, és ötletem nincs rá, hogy melyik lenne az, amit én egyébként kiválasztanék magamnak. Ez egy nagyon nehéz döntés lehet, de hát emellett még akkor ott van a torta, illetve a helyszín, a dekoráció. Ebben mennyire vesznek részt mondjuk a kiválasztásába, gondolom inkább a mennyasszony, mert nem annyira a pár. Igen, általában a mennyasszony. Dekorációnál általában úgy szokott történni, hogy ők elmondják, hogy milyen jellegű dekorációt szeretnének. Ehhez megfelelően ajánlok én nekik szolgáltatót, mert van olyan dekorációszolgáltató, aki például ezt a vintage style-t van igazából, tehát ő ennek a követője, de például tehát ilyenek, akit én úgy gondolom, hogy megfelelő számára, azt a dekorációs szolgáltatót ajánlom. Ismered ezeket a cégeket? Csak azért persze, kérdezem, hogy egy persze, nagy persze. adatbázisból dolgozol, és biztos, hogy megbízhatóak, tehát, hogy nem a Google-ba keresel rá is. Nem, mindenféleképpen, tehát én velük tartom a kapcsolatot, és csak olyan szolgáltatót ajánlok, akit én ismerek, és megbízom benne. Tehát valamilyen szinten ez az esküvő szervezés egy bizalmi feladat a párnak részéről, és tényleg én csak olyanokat ajánlok, akikkel én is szívesen dolgozom együtt, és abszolút megbízom bennük. Igen, ez egy bizalmi feladat, vagy bizalmi kör. Hogy találnak meg? Ajánlásból egyik esküvőről mész a másikra, akár rokoni kapcsolatokon keresztül? Igen, akár ajánlással, vagy például esküvőkiállításon is általában kint szoktam lenni, ott is megtalálhatnak honlap. Ott azért igen, van persze, egy alkalom beszélgetni, megismerkedni, persze, nagyon abszolút, fontos, hogy igen, találkozzatok. Igen. Milyen megoldással dolgoztok? Én nem akarok konkrét összegre rákérdezni. Nagyon nagy összegért vállalt egy esküvő szervezés? Nem, abszolút nem. Tehát azért ez egy tévhit, mert manapság is még az a hiedelem erről, hogy az esküvő szervezés az egy horribilis összeg, és hogy csak tehetős emberek tehetik meg, hogy esküvő szervezőt fogadnak, de nem abszolút, tehát a mai világban a legtöbb esküvő szervező jutalékos rendszerben dolgozik. Jutalék? És igen, tehát ez ugye azt jelenti, hogy a pár számára az esküvő szervezés az egy abszolút ingyenes szolgáltatás. Aha, szóval akkor az ajánlott cégektől van. Igen, tőlük kapunk mi jutalékot, és ezáltal tehát egy abszolút ingyenes szolgáltatás ez a pár részére. Most ledöbbentem, szerintem ezt nem ez tudtam. Egy nagyon fontos dolog, igen, mert nagyon sokan nem tudják ezt, és ezért ugye félnek esküvőszervezőhöz fordulni. Mi a legnehezebb feladat, mi volt eddig, hogyha tudsz ilyet mondani, vagy mondjuk a legviccesebb, legaranyosabb sztori? Mert ugye boldogsággal kapcsolatban, vagy boldogsággal foglalkozol, ha mondhatok, gyakorlatilag, és biztos, hogy vannak olyan aranyos cuki kis történetek, amiket meg tudsz velünk osztani. Hát igazából mindig vannak gigszerek, de hát inkább ezekről annyira nem beszélnék, de volt már olyan, hogy egy kicsikét torta elcsúszás, ja, meg ilyenek, szállításkor, igen, tehát ilyen gigszerek, meg hát vicces sztori, mondjuk inkább ilyenek előfordultak, de hál' Istennek, tehát ennél nagyobb gigszer még nem fordult elő, és hál' Istennek nagyon jó fej volt a pár, és abszolút nem volt ezzel semmi probléma, de hát ebből is tanul az ember. Milyen vicces, hogy azt említetted most, hogy jó fej volt a pár. Igen, mi van, igen. Ha nem szimpatikusak? Hát igazából ugyebár a mennyasszonyok tényleg ilyenkor igen. Már... Újnak ilyenkor a másik igen, nőre. Igen, ez az egyik, meg hát
Én ilyenkor próbálom őket mindig lenyugtatni, mert hát tényleg kezdenek egy kicsit rágörcsölni a nagy nap közelettével egyre inkább a dolgokra, de hát nekem ugyebár ilyenkor ez a dolgom, hogy ez is a dolgom, hogy próbáljam őket megnyugtatni. Ők az idegesebbek, vagy az örömanyák? Nyilván. Nem, mennyasszonyok. Bár mondjuk az örömanyák is, igen, de nyilván azért a mennyasszonyok általában. Hát a 80-90%-a azért eléggé. Már akár az esküvő előtt fél évvel is. Jó szakmát választottál egyébként. Nagyon sok érdekeset mondtál, mert egy csomó mindent nem is tudtam, főleg ezt, hogy gyakorlatilag akkor nem is kell fizetni a párnak. Igen, igen, abszolút. Tehát ez szerintem egy tényleg nagyon jó dolog. Na, ez egy jó hír. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Nagyon szívesen. Velünk. Én is köszönöm. Zoét a Miss Q öltözteti.